匈牙利舉行國會大選，投票率是要到8成，創下新高紀錄。偏右派在野黨是已經摕到要到7成的國會席次。45歲黨魁馬加尼是要來取代執政16黨的奧班，成做新的總理。包含英國、德國、法國、歐盟的領袖等等，攏甲馬加尼恭喜。甲匈牙利的國旗揚懸懸，行過一片旗海甲慶祝的火把。匈牙利反對黨尊重甲自由黨黨主席45歲的馬加爾，12暗時佇首都布達佩斯發表勝選的演說，強調這屆勝利解放匈牙利，也攻得奧班政權。A TISZA és Magyarország megnyerte ezt a választást. Nem kicsit, hanem nagyon, sőt, nagyon-nagyon. Közösen leváltottuk az Orbán rendszert, közösen felszabadítottuk Magyarországot, visszavettük a hazánkat. Köszönjük nektek! 大批尊重甲自由黨的支持者12暗時去到首都布達佩斯的多瑙河邊慶祝勝選，畫出加羅西亞趕走等等的口號，有人等一天等16天。I feel amazing, really amazing. Like I never thought this would actually happen. I've been praying for this for 16 years, so I am super happy. 根據已經開出來95%的選票，尊重甲自由黨佇199席的國會當中，已經摕到138席，唔拿過半數，而且已經來到單獨修改憲法的標準。原底奧班的青年民主聯盟，敢若摕到55席，即馬62歲落權16黨的奧班，想要連任第5屆，講敗選真痛苦。唔過嘛強調，青年民主聯盟會甲反對黨的角色扮演落好。hogy a hazánk és a nemzet sorsa számára ez a ma esti választási eredmény mit jelent, és mi ennek a mélyebb vagy magasabb értelme, azt most nem tudjuk, ezt majd az idő eldönti. De akárhogyan is alakult, mi ellenzékből is a hazánkat és a magyar nemzetet fogjuk szolgálni. 匈牙利媒體統計，這屆大選投票率要逾8成，創歷史的新高。首都布達佩斯投票率閣較來到80.96%，包括英國首相施凱爾、德國總理梅爾茨、法國總統馬克宏、歐盟執委會主席馮德萊恩、意大利、德國、西班牙等等的領袖，也有烏克蘭總統澤倫斯基，攏已經祝賀馬加爾的勝選，期待未來會當加強合作。公視新聞，景觀慶編譯。